Sziasztok, üdvözlök mindenkit itt a részletező második adásában. Dani barátommal itt áldogálunk egy nagyon-nagyon különleges gépjármű előtt, amiről előjáróban annyit szeretnék mondani, hogy előre felcsigázzam a kedélyeket, hogy ez az egyetlen egy darab autó, ami ilyen van az országban, úgyhogy ezért is szeretnénk lencse végre kapni és egy ilyen kis bemutatót csinálni az autóról. Igazából, amit én tudok erről az egészről, az annyi, hogy ez egy Toyota JZX-90 Mark II. Minden másban majd Dani fog titeket elkalauzolni itt a JZX-ek világában, el fogja mesélni, hogy hogyan vásárolta ezt az autót, miért, meg hogy milyen módosítások vannak az autón, milyen szellemiségben épült, ugyanúgy, ahogy az előző adásban én az én autómnál, ő most így az ő autójánál fogja nektek elmesélni, hogy mégis milyen ez a Dani Mark II. Úgyhogy nem is szeretném tovább húzni ezt az intrót, ugyanis tényleg nagyon-nagyon izgalmas adásnak nézünk elébe, mert egy nagyon-nagyon különleges autóról van szó, ami ráadásul nem is gyári, mert mindenféle földi jóval el van már látva, úgyhogy szerintem vágjunk is neki a dolognak. Danié a szó. Na hát az egész sztori igazából úgy indult, hogy 2016-ban volt nekem egy S13-am, ami borzasztó rossz állapotban volt. Borzasztó rossz állapotban volt sajnos. Eleinte utcán használtam, utána viszont rövid időn belül rá kellett jönni, hogy az a benne lévő CA, meg a kábelkötegem, meg az egész konstrukciót el kell engedni, úgy ahogy van, és Levivel addigra már ugye mi elég jobban voltunk, és kitaláltuk, hogy akkor elkezdünk egy konkrét versenyautó setupot összerakni. Ugyanaz volt a terv a fejünkben, egy ézé, szép body kit, leültetve, igazából már akkor is bele voltunk buzulva a japán, illetve amerikai stílusú versenyautóknak a mindenségébe, úgyhogy azt az irányt kezdtük el kinézni magunknak. Viszont hát mindegy, nem akarok nagyon sokat az S13-ról beszélni, de ott azt végül én elengedtem 2019-ben, mert nagyon autózni szerettem volna, és lényegében akkor kinéztem én egy JZX 100 Chasert, aminek szintén egész jól sikerült kiderítenem az előéletét. Konkrétan tudtam, hogy Ebisun hol használták, hogy használták azt az autót, jóba lettem az előző tulajdonosával, stb. Egyébként már Angliában volt addigra az az autó, mire én meg szerettem volna venni, de én arról lecsúsztam, mert nem sikerült időben eladnom az S13-at, amit egyébként Hóman Zsolt vásárolt meg, amivel próbajnok lett tavaly előtt. Szerintem tavaly lett ő Nem, vagy tavaly volt a balesete, úgyhogy tavaly előtt. Tavaly előtt, ja. Valahogy így volt, igen. Igen, és akkor mondom, lecsúsztam arról a Chaserről, és sikerült utána végül megvásárolni ezt a JZX-90 Mark II-t 2019. októberében. Akkor lényegében már ez a body kit, BN Sport body kit rajta volt az autón, egy fólia volt rajta, ami borzasztó rossz minőségű volt, mondjuk ezt a tendenciát tovább folytattam én is a fényezéssel, mert nem annyira a legszebb sajnos az rajta, de egyébként a body kitet leszámítva azért sikerült az évek alatt farigcsálnunk a külsején is, meg a motortérben is egy-két dolgot. Na, hát ugye, mint említettem az előbb, 2019-ben vásároltam ezt az autót, akkor leves pont nem ért rá, úgyhogy nem tudott kijönni velem Hollandiába érte, pedig nem kevés pénzről volt szó akkor, meg izgultam is azért, hogy nehogy véletlenül mellé nyúljak. Nagyon szerettem volna, hogy egy szakértő ember jöjjön velem, és ő is rábólincson, és együtt tudjuk kimondani az áment, és hozzuk haza az autót. De megosztott felelősség legyen, hogyha szar lenne. Igen, tudja, kire mutatni. Igen. De ja, nem, mindegy, ez nem jött össze. Az egyik legjobb gyerekkori barátommal repültem ki Eindhovenbe. Addigra már ott, mire leszálltunk, ott várt a Zseron, úgy hívják a srácot, a repülőtéren minket. Igazából képeken is már nagyon-nagyon szerettem az autót, de amikor megláttam, akkor lényegében eldőlt, hogy ez a hatodik haszakad, ha szar, ha nem szar, ez jön velem ez az autó haza. De hát az égvilágon semmi problémája nem volt. A próbakörön se, a holland ügyintézés az szerencsére nagyon gyorsan működött, nagyon gyorsan ki tudtuk exportálni az autót az országból.
Utána még eltöltöttünk 2 napot Amsterdamba, és onnan indultunk el hazafelé lábon, 1400 km kb. Mindenféle gond nélkül sikerült egy elég kellemes 10,5 literes fogyasztással hazahozni az autót, ami meglepett egyébként, mert ugye hát gyárilag is 280 lóerő ez az autó. Én azt gondoltam, hogy sokkal többet fog fogyasztani, de szerencsére nem volt vészes egyáltalán. Aztán mikor hazaértünk, akkor rá egy napra, 2 napra, nem tudom, másnap már a levesnél a műhelyben föl volt emelve az autó, alá néztünk, fetrengtünk, átrángattunk mindent, és igazából konstatáltuk, hogy gyakorlatilag makulátlan az autónak az alja. Konkrétan, mint egy új autónak, annyira gyönyörű, szép, még mindenhol a gyári felületkezelés, sehol egy rozsd, tényleg, de még csak felületi rozsd, de sehol, szóval, hogy igen. Milyen évjáratú? 96-os. Hát a legjobb évjárat tulajdonképpen, ami lehetséges. 92-től gyártották ezt az autót 96-ig, ugye? Az a másik legjobb királyok évjárata, de mindegy 96-os. Igen, meg volt, hazajött. Mértünk kompressziót a motorba, átnézve, tényleg konkrétan minden egyes kis, minden amihez nyúltunk, az olyannak tűnt, hogy tökéletes építési alap Daninak tulajdonképpen, mert ugye nyilvánvalóan nem volt az, hogy na most ez akkor úgy lesz hagyva, ahogy megvette, hanem már alapból voltak tervek, meg ugye ez a közös drift csapat, meg ez a fajta építési vonal, ez tovább élt bennünk attól függetlenül, hogy már nem 2S13 volt így a csapat, hanem egy Toyota meg egy Nissan, és így kiderült, hogy egy tökéletes alap lesz arra, hogy Dani igényeire szabjuk tulajdonképpen, amit elég hamar meg is kezdtünk. Igen, szerintem. hát ugye lényegében tényleg azért vásároltam ezt az autót, hogy tudjak végre normálisan driftelni, hogy kicsit kárpótoljon az S13-as szenvedés, mert hát az a két pályanapod volt össz-vissza hát, azok alatt, az évek alatt? Szóval igen, igen. Utcán volt egy kis hülyéskedés, meg körforgalmak, meg ez az amaz, de hát ez nyilván nem ugyanaz, mint mondjuk egy pályán történő rendes driftelés, úgyhogy gyorsan kezelésbe is vettük. Amikor vettem, akkor már benne volt ez a kétutas diffi. Igen, diffi, gátló, meg a aero. Igazából igen, ennyi igen. volt. Meg egy drift button, ugye? Ja. Nagyon fontos a kéziféken, ugye? Ezek benne voltak, utána vásároltam a KFD-től, ők egy orosz tuning csapat lényegében, akik bodykiteket, illetve felfüggesztéshez való alkatrészeket, kormányszögadapter, meg lengőkar, előre-hátul, szilentek, stb. Ezeket gyártanak, tőlük vásároltam. Egy komplettes kormányszögmódosító szettet, amivel tök jól be lehet lőni az autót, meg egész nagy kormányszögem is van szerintem. Igen, tök jó a kormányszög, meg a viselkedése is, szóval így igazi japános maradt tőle. Igen. Igen, szóval összeraktuk az első futóművet, mert ugye, mint ahogy az én videómban is említettem, egy drift autónak a lelke az, hogy tényleg nagyon jó futómű legyen belerakva, meg beállítva, viszont ezen kívül nagyon sok egyéb más dolgot is csináltunk az autóval. Igen, a hátsó futóművet is rendbe raktuk, leszettük a bölcsőt, újra szilenteztük, a diffi szilentet is kicseréltük, ezt is a KFD-től vásároltam. A homokszortok is évül, nem? Szerintem igen, minden amit ugye leszettünk, ugye szétdurrantottuk, az le lett homokszorva, szinterezve, ugye a lengőkarokat szilenteztük, hát ilyen szokásos dolgok, amit ilyenkor szoktunk, leszettük a diffit, kipucoltuk, olajat cseréltük benne, amúgy tök jó állapotban volt minden a szilenteken kívül, mert egyébként ennek ez egy ilyen típus hibája, hogy megeszi a diffi tartó szilenteket, meg a bölcső szilenteket, és akkor így jár az egész hátul, ezt ilyen wheel hop jelenségnek szokták nevezni ilyen angol videókba, vagy kinti videókba, és mi szerettük volna ezt mindenképpen elkerülni ennél az autónál, hogy akár nagyobb bajt okozzon, vagy hogy befolyásolja az autó mozgását. Igen. Az üléseket is kicseréltük igazából, mert a gyári fotelekben az első edzésnél rájöttünk, hogy ebben nem lehet sajnos megmaradni, úgyhogy mindenféleképpen fog kelleni kagyló. Akkor jött a választás ezekre a dönthető Bride vagy Bridge, vagy bárki, ahogy szeretné kiejteni,
kagylőlésekre a döntés. Utána lényegében elkezdtünk egy picit a külsejével foglalkozni még, mert amikkel vásároltam felniket, azok SSL Professor SP1 egészen pontosan a neve, amit Sulán Pisti barátunk vásárolt meg tőlem a Nissan Silviájára. Sok ideig az is volt neki alatta egyébként. Ja, most adta csak el. Ja. Aztán volt egy Kiwami szettem, Work, és igen, végül... azt a Kocsis Gabi Suprája alól vettük még meg rá. Az viszonylag széles, mert 9,5-10 volt, azt faragtuk be valahogy, már nem tudom, hogy de azzal nagyon jól mutatott szerint. Alacsony is volt a kocsi, akkor még nem ilyen Abyss spekkes volt, mint most, egy kicsit magasabb az elem, tényleg ott hasalt az autó rendesen. Azzal ilyen stance karrieresebb volt inkább egy kicsit. Igen, és utána azokat a felniket a Bodrozsán László vásárolta meg tőlem az S14-re. Ami valószínűleg a következő videónak lesz az alanya, de nem akarok így előre lelőni semmilyen point. Igen, és én annak az árából sikerült megvásárolnom ezeket a csodálatos VSKF-eket, amik akkor nem így néztek ki nyilván, hanem egy teljesen gyári felni volt. Ugye ezek 3 részes felnik, módosítható ezeknek a külső lipje, illetve a belső harangja is, szélesebbre, keskenyebbre, amire szeretné az ember. Viszont nekem volt egy vízió a fejemben, hogy szeretném, hogy nézzen ki az autóm, és ahhoz kellettek szélesebb külső lipek, amiket Angliából rendeltem meg. Elől a lip az 4,5, hátul pedig 5,5 colos. A hátsóknak a lipje ment előre? Vagy az első lippeket is mind a két? Mind a kettőt, persze. Ja, valamiért úgy emlékeztem, hogy nem, a 4,5-es az alapból volt. Nem. Hát alapból 2,5 meg 3,5 volt. Ja. A 8-9 volt az alapfelni, amiből lettek 8 és 9 széles volt az alapfelni, amiből lettek ezek a elől 10,5, hátul pedig 11,5 colos felnik. Ez volt életünk legelső olyan munkája Danival, amikor mi szétszettünk tulajdonképpen egy felnit és megszélesítettünk. Szóval és emlékszem, hogy előtte így néztünk YouTube videót, hogy hogyan kell szétszedni egy felnit, még sose csináltunk ilyet előtte aztán, de tök jó, nagyon jól. Igen. Élveztük is a munkát vele, mert ilyen tök jó buli volt így dolgozni, meg alapból itt a magunk fajta emberek, amikor ilyen relikvia kerül a kezébe, akkor az úgy ilyen tök jó vibe-ja van, amikor így egy VSKF-fel tud dolgozni az ember. Hát nem túl gyakori felni, ugye nyilván ezt 2000-es éveknek az elején leállították ennek a gyártását. Most a tavalyi, vagy idén elkezdték újra gyártani egyébként, de... Óriási nagy kultúra, meg kultusz övezi ezt a kereket, azért mert ilyen hotboy megjelenést ad az autóknak. Sokan nem szeretik, mert hogy ilyen amerikai autós beütése van, de tényleg Japánban is, meg főleg egyébként inkább az amcsi ilyen hotboy driftautós kultúrában konkrétan a leges legjobban felhypolt felni a VSKF. Igen, egyébként a VSKF, a Blitz 03. Hát igen, a Blitz 03. Talán ez a kettő szerintem, ami a tetejét képviseli a dolgoknak, és tök jó egyébként, hogy van egy ilyen hasonló spekkes VSKF-je, talán csak a Szalai Lacinak. Azon kívül igen. Szerintem itthon nincs is másnak ilyen jó spekkelt. Van egy 19-es valami, azt hiszem egy Golf alatt láttam, egy 6-os vagy 7-es Golf, nem tudom. De azon sincs se széles lip, semmi, igazából is egy gyári VSKF, hogyha jól emlékszem, meg hát egy Golf alatt. Hát ezzel megjött az autónak a megjelenése, meg az összképe igazából. Igen. Ez volt a fejemben az elképzelés, hogy nézzen ki kívülről, és amikor a külső része elkészült, akkor kezdtünk bele a motorépítésbe, mert hát hiába ez a 280 lóerő soknak is hangozhat, de amúgy gyakorlatilag nem feltétlen az egy közel 1500 kilós autóhoz. Belekezdtünk igazából utána a motornak az építésébe. Igen, hát sokkal több potenciált láttunk abban a motorna, mint hogy gyáriba hagyjuk, úgyhogy neki láttunk a motornak, de szerintem menjünk is előre, nyissuk ki a motorháztetőt, aztán beszéljük át úgy a dolgokat. És ahogy ígértem, itt is vagyunk a nyitott motorháztető előtt, az erőforrás előtt áldogálva. Hát
ahogy eddig is Dani nagyon jól beszélt a dolgokról, át is adom neki a szót, hogy mi is ennek a kis motorépítésnek a sztoria, ugyanis van sztoria, nem volt egy egyszerű eset, ezt mi szoktunk egymás közötti csapaton belül viccelődni, hogy így rajtunk van a prikézsia, meg hogy mi rosszat tettünk előző életünkben, vajon, hogy így ver minket az Isten ezekkel a csapásokkal, Ja. de viszont, hát mi volt? Meséld el! Na, hát ugye ennek a gépjárműnek ez a gyári motorja egyébként, ez egy non-VVTi 1JZ, ami egy kettőfeles, mint ahogy már említettem korábban, Iker turbós verzió. A későbbi, ugye, ami a Levinek van, a VVTi motor, az már gyárilag is egy turbóval érkezett. Amikor kiderült, hogy lényegében több powerrel szeretnék menni, mint a gyári két turbós egység, amit ki tud szolgálni, akkor elkezdtünk nézelődni, hogy milyen turbót lenne érdemes rárakni, mert nem szerettem volna, hogy elveszítse az autó a gyári karakterisztikáját, ami lényegében ilyen 2000-től kezdve már nagyon jól használható volt az autó. Ezért jött a választás akkor a G-szériás Garetteknél, amik kapható G36-60-as turbóra. Ezt Róna Peti barátunktól kaptuk. Igen. Utána hát lényegében rendeltem Angliából egy top mount leömlőt hozzá. Nem szerettük volna túlbonyolítani a dolgot semmiféleképpen, mert nem akartam belemenni abba, hogy akkor fűzzük szét a motort, és tegyünk bele kovi belsőt, stb. Igen, mert amúgy ezeknek bírja a belső, ez egy köztudotta ezekről az 1JZ, főleg a non-VVTi aljáról, ugye a bikább az alja sokkal, mint az enyémnek, ezek simán kiszolgálják ezt a 500 lóerő körül, sőt még 500 feletti teljesítményt is a gyári belső, a gyári dugattyúk, a gyári hajtókarokkal, és mivel nem akartunk e fölé menni így első körbe, így azt beszéltük, hogy nem, minek fűzzük szét, tökéletes, hibátlan, az alja kapott egy ilyen tisztasági revíziót, csak megnéztük a csapágyakat, tömítéseket, cimerinket, szokit megcsináltuk rajta, aztán amúgy az enyém ekkor már kész volt, vagy Persze, nem? bőven. Igen? De ezzel a setup-pal? Mert emlékszem, hogy ott matekoztunk, hogy most akkor melyikünknek lesz kész előbb, hogy kinek a motorján fog kiderülni, hogy így jó ez a turbó, meg jó ez, amit kitaláltunk. Igen, hát az alapkoncepció az volt, hogy az enyém az hamarabb kész lesz, mivel azt elkezdtük 2023 év elején csinálni, és úgy volt, hogy nyárra már kész is leszünk, indítunk, stb. Végülis ez meg is történt, csak akkor jött egy kisebb affér, ami miatt lényegében mégiscsak szét kellett fűzni a motort, ez egy nem akartunk, azóta is rejtélyes dolog, tényleg beindult az autó, összeraktuk ezt a setupot, Gab csinált rá egy Maxecu köteget, mert amúgy közben kapott egy Maxecu csomagot, és megbeszéltük, hogy mindenképpen standalone vezérlővel szeretnénk az autót használni, és ugye a jól bevált Maxecu sporttal összeraktuk a kocsit, Gab csinált rá egy köteget, tök jó volt, minden beindult, a kocsi szépen járt meg minden, csak valami vízcsövet vagy valamit nem tudtunk rajta összerakni, úgyhogy nem akartuk járatni víz nélkül az autót, úgyhogy megbeszéltük, hogy jó, holnap összerakjuk, vagy mit a hétvégén, vagy valamikor utána összerakjuk, és akkor majd úgy járatjuk az autót rendesen, ami egyébként meg is történt, utána összeraktuk itt rajta a víz, nem is tudom már milyen, valami víz dolgok voltak, a víz miatt nem akartuk akkor járatni. Igen, körülbelül egy percet járt, akkor igen, csak itt tudtuk, jó szép hangja volt, jó, működik, akkor nyugodtan tudjuk majd vinni tovább az autó életét, és amikor összeraktuk a vizet, föltöltöttük vízzel és beindítottuk, akkor már ott valami volt, azt hiszem ti ott maradtatok Gabbal még valamit csinálni. Én elmentem a műhelyből, és akkor mire visszajöttem, akkor arra jöttem vissza, hogy mind a ketten ilyen elég kis lehangoltak, meg szomorúak, és akkor kérdeztem tőlük, hogy srácok, mi történt, mi van, és akkor így egyszer csak egy pillanatról a másikra járt a motor szépen, utána meg már így behárom, vagy mi az öthengerezett, meg elkezdett füstölni, meg ilyen tényleg nagyon ilyen furcsa dolgokat csinált, úgyhogy előtte hibátlanul. Nem sokat járattuk egyébként akkor a Gabbal, talán egy fél percet, és amikor akkor is beindult, szépen járt, de menet közben valami történt igazából, és hát szét kellett szednünk a motort. Igen, sajnos motor ki, szét kellett pontosabban ott mértünk egy kompressziót, és kiderült, hogy az egyik hengerbe, talán az 5-ösbe vagy a 6-osba
ötös volt, nem volt kompresszió, és akkor néztük, de hát basszus, hát most mértünk előtte 10x báros tökéletes kompresszió, mi a fene lehet jó helyen, szóval így nem vert össze, szóval a vezérlés jó helyen volt, mit tanulni, szóval így mindent körbenéztük, és így jónak tűnt minden, és akkor megbeszéltük, hogy jó, hát akkor kivesszük, szétszedjük, és amikor szétszedtük, akkor talán már a szívósor levételnél kiderült, vagy? Vagy csak a hengerfejlevétel után? A perifériát, mikor leszettük, még nem láttunk semmit, de ugye helyén hagytuk a motort, leszettük először a fejet, tényleg. És amikor a fejet leszettük, akkor láttuk, hogy ott a ötös hengernél a dugó az össze-vissza van verve, de viszont megtaláltuk, elméletileg megtaláltuk, hogy mi az, ami összepocsékolta az ötös dugattyút, ami nagyon-nagyon érdekes, ugyanis egy műanyag csatlakozó darab, szóval így tényleg egy ilyen csatinak a feje, valahogy bekerült a szívó csonkba, a szívó csonkba beszívta a motort, ott valahogy a szelepen átment, mert amúgy szelepet meg nem vert össze, szóval így érdekes, ott járt egy táncot az égéstérbe, és teljesen összecseszte a dugattyút. Van is képen sőt, nem, amiatt ment el a kompresszió, hogy beragadt a szelephez talán, és akkor nem bírt bezárni a szelep, de szóval nagyon fura volt az egész, úgyhogy előtte sem, és ugye az árt rendszer volt, szóval, hogy így valószínűleg előtte került oda valahova így a kábelezés alatt az a csatlakozó, vagy ilyesmi, úgyhogy tényleg egy ilyen nagyon-nagyon rejtélyes dolog vezetett oda, hogy szét kellett fűzni az alját is, ugyanis az a dugattyú az kuka volt, és akkor ha már kivettük azt az egy dugattyút, akkor az összes, minden hengert kimértünk, az összes dugattyút, a többi dugattyút kimértük, gyűrűket, mindent, és akkor utána így tulajdonképpen újra kellett csinálni, kapott egy hónolást a motor, Geritől tudtunk gyári turbos GTE bontott dugattyút venni, jó állapotút, azt összeraktuk a gyári karral, megcsináltam a gyűrűhézagokat, belőttük, faszán, szóval össze lett fűzve tulajdonképpen egy gyári dugattyú, gyári hajtókarral, de egy hónalt gyűrűzött, újra csinált alja, és akkor megint új tömítés, akkor már megtőcsavaroztuk a tetejét, akkor megint kapott új csapágyakat, szóval tulajdonképpen ment, szóval egy hibátlan motort, egy előtte hibátlan motort szétszedtünk, és igazából most az egy dolog, hogy csak jobbat csináltunk belőle, de hogy amúgy betervezve ez nem volt. Mert hát időben ez volt, a legrosszabb talán az egészben, nyilván az anyagi vonzata se volt annyira jó ennek a körnek, mert ez időben, pénzben, mindenben azért emésztett minket, de, hát meg majdnem csúsztunk egy évet ezzel. Hát pont a szezont az így kiesett. Kimaradt egy teljes szezon lényegében, úgyhogy tavaly 2024 júniusában tudtam lényegében először a pécsi drift bemutatón használni az autót. De azóta igazából hibátlanul működik. Nagyon jól szól, jó erőben van az autó, utcán írtuk ugyan, mérnökkel, de... Egy nagyon jó utcai programozás volt egyébként, nem szoktuk az ilyet túl erőltetni, csak nagyon gyorsan kellett cselekednünk, és akkor így éjjel 2-kor ott nálunk a műhely melletti bekötő úton olyan kakas volt az autó, így meg olyat szólt, meg így kívülről, szóval ez nekem egy ilyen tök maradandó élmény volt az a programozás, mert hogy így ez egy nagy autó, széles kerék, hogy a sötét volt már, ilyen kis közvilágításnak a lámpái miatt csillogott, szóval ilyen olyan jó esti feelingje volt annak a progizásnak, akik ott kint kívülről figyeltük, így tényleg olyat szólt, hogy volt egy haverunk, aki onnan egy ilyen nem tudom hány kilométerre, 5-6-7 kilométerrel arrébb lakik így légvonalba, és így mondta, hogy srácok, mi itt vagytok a házunk előtt, itt annyira elszállt a hang messzire, úgyhogy biztos nem szerettek minket a környéken, de hát ez van. Szükség igazából nagy úr volt, mert másnap indultunk Pécsre reggel, szóval lábon jött le Dani úgy a kocsival Pécsre, hogy előtte hajnal 2-kor még programoztuk az autót, úgyhogy igen. Tényleg lángolt a kipufogó, vészgét is alulról, úgyhogy
extra tényleg. Nekem az extra megmaradt volt. egy olyan nagyon-nagyon jó flash azon a programozáson, és erről van is egy videóm, lehet, hogy majd megkeresem, megpróbáljuk bevágni, de ha nem, akkor ne haragudjatok, akkor csak elmesélem, hogy Dani visszajött az egyik ilyen fölle, nyomta ezeket a flyby-okat, és akkor egy tök random fölnéztem az égre, és egy hullócsillag akkor hullott le, és amúgy közben videóztam, és a videón is hallatszik, hogy bazzeg, ott egy hullócsillag. Szerintem megpróbálom megkeresni, nem biztos, hogy meg lesz, de hogy ez egy ilyen tök ilyen magnificent dolog volt. Hát az egy magnificent extra volt lényegében. Igen. Nagyon vártuk már, azért tényleg nagyon sok időt, energiát áldoztunk ebbe az építésbe. Nagy kő esett le a szívünkről, amikor először üvöltött 7000-en tökéletesen hibátlanul ez az autó meg a motorja. Úgyhogy igen, hát lényegében szerintem kb. Ennyi a sztoria az autónak. Nagyjából, igen. Azóta nem sok minden változás történt vele. Petiékhez el kéne vinni majd egy normális Hát a programozásra még vár, csak az nem nagyon használta Dani az utóbbi időben, de hát mindegy, tervben van, hogy megyünk. Igen. Na, hát egy picit sztoriznék az X-Kaszniról, mert ugye elég hiányos az embereknek a tudása sajnos ezekről az autókról, amivel ezt a belpiacra gyártották csak, más piacra nem volt elérhető ez a platform igazából. Ez a konkrét típus, amiről most beszéltünk eddig Levessel, ez a 7. generációja az X-Kaszniknak. Ez 92-től 96-ig gyártották. Volt ebből a Mark II, amiben most ülünk, van ebből a Cresta meg a Chaser. Ezek igazából ugyanaz a paramétereiben ugyanaz az autó, csak a Kaszni eltérő. A legkönnyebb megkülönböztetni ezeket az első, illetve a hátsó lámpa sorról, viszont mindegyik autó elérhető volt ugyanezzel a egyézével, ami Iker Turbo, vagy na, szóval mindegyik autó elérhető volt ugyanezzel az egyézével, viszont a Cresta az csak automata váltóval volt elérhető, az összes többihez lehetett ugye kérni ezt az R154-es 5 fokozatú manuális váltót, viszont gyártották ezt az autót dízelmotorral, illetve szívó 1GFE motorral, ugye amit megkapott utána a Lexus IS200 is. Az utána lévő széria talán a legelterjedtebb ezeknek az autóknak, az ugye a JZX 100-as. Abban is ugyanúgy elérhető volt a Chaser, a Cresta, illetve a Mark II. A Cresta ott is ugyanúgy megtartotta azt, hogy csak automata váltóként volt elérhető, mert az volt igazából ennek a három Kaszninak a legutazósabb, meg a legexkluzívabb modellje, azért lehetett azt csak automata váltóban kérni. Az összes többit lehetett megvásárolni ugyanúgy szívóban is, manuálisan is, lehetett ugyanúgy attól függetlenül, mert Chaser volt kérni automata váltóval is, de hát most tudjuk ugye, hogy, illetve nem tudjuk, mert na szóval, hogy a japánok, ők szerintem abszolút nem tudták, hogy mire fogják ezt az autót használni egyébként, amikor megtervezték, csak valamiért úgy sikerült, hogy ez a tengelytáv, meg ugye nyilván ez a benne lévő motor kombója egy annyira jól használható drift autót faragtak véletlenül, hogy egy óriási nagy kultusz épült ez a fajta autó köré, amit nagyon szeretnek igazából Amerikában is, ott eléggé elterjedt. A Covid után nagyon-nagyon sokat vásároltak föl ebből, mert ugye ott van ez a 25 éves importszabály, ami miatt nem lehet bármelyik államba csak úgy importálgatni olyan autót, amit nem gyártottak az amerikai piacra, csak azután, miután betöltötte már a 25. életévét, és ugye ezt mivel 92-től gyártották, ezért a Covid idején érte el ezt a 25 éves kort, ami miatt ugye rengetegen vásároltak föl ebből, plusz akkor még nem is volt annyira nagyon drága, de ugye a rengeteg felvásárlás az azt eredményezte, hogy így exponenciálisan ugrott föl ezeknek az autóknak az értéke. Úgyhogy
picit jobban meg is ismerte akkor már a világ ezt az autót, meg ugye a drift is egy egész jó pályautat járt be így 2010-től kezdve, még 2010-ben nem sok mindenki ismerte a driftet, de egy, mit tudom én, egy ilyen 5-6 éves periódus alatt lett lényegében a driftnek az aranykora szerintem, és onnantól kezdve ugye ismertebbé váltak ezek a fajta japán csodák is amúgy. Na hát a bemutató részben ígértem nektek, hogy minden egyes kocsi tulaját meg fogok kérni arra, hogy valamilyen izgalmas, ciki, vagy rendőrös, vagy rajtakapós, vagy menekülős, vagy mindegy, valami olyan sztorit mondjon el az autóval kapcsolatosan, vagy olyan, amiben benne van az autó, ami ilyen, amit majd így az unokáinak is elmesélne, hogy bezzeg, amikor fiatalon a JZX-el ezt meg ezt csináltuk. Úgyhogy Danit is megkérem erre, hogy a szerinte ilyen legidejillőbb sztorit mesélje el a kocsival kapcsolatban, hogy mi volt az. Hát van azért egy pár, mert én amikor megvásároltam ezt az autót, akkor napi használós autóm volt egy időben, úgyhogy én nyüstöltem elég sokat, de volt egy, talán 2022 volt, még ugye van 22, még gyári turbós szettel mentünk, igen, 22 volt, mentünk fel a Mátrába autókázni este, és hát nyilván lábon mentem akkor is. Ahogy beértünk Gyöngyösre, onnan volt egy rendőri ellenőrzés, amiben én nem szerettem volna részt venni. Vonultunk fel 10 autóval a Mátrába, 10 versenyautóval, meg GTR-rel, meg a traileren, nem volt feltűnő, és egy ilyen 20 rendőrös ellenőrzésbe belefutottunk. Hát. Igen, de hát mindegy, én ezt nem szerettem volna abban megjelenni. Elkanyarodtam egy ilyen kisebb mellékutcába, aminek nagyon szar volt a minősége, és az első kátyúból, amiben belementem, leszakadt az első lökhárítóm a helyéről. Akkor ott hát nézegettem a kesztyűtartót, a csomit, bárhol, hogy esetleg van-e nálam gyorskötöző, vagy bármi, hát nyilván nem volt. Úgyhogy egy Vans cipőmből kellett a fűzőt kiszedni, és azzal kötöztem föl a lökhárítómat a helyére, és utána kalandosan folytattuk az útunkat fölfelé. Ja, és ezt hozzá kell tenni, hogy amúgy utána ugyanúgy rákanyarodtak arra az útra, ahol az ellenőrzés volt. Ja, tényleg, igen. Szóval, hogy így nagyot mentek a srácok. Jó, azt hiszem két autóval fordultatok le, a GS-sel, meg ezzel? Igen, a Mancus volt a GS-sel. Ez holland rendszámmal, az meg angol rendszámmal. Az angol rendszám, igen. Szóval, hogy így mind a ketten tök legálban nyomták az utat. Ja, jó volt igazából, de utána nagyon jót viszont mentünk. Tényleg felejthetetlen este kerekedett. Hát azt szerintem talán a top élmények közé. Hát most figyelj, igen, ez egy olyan dolog, hogy tökölön driftelni jó, mert amúgy mindannyian nyilván azért kezdjük ezt a sportot, mert szeretjük. Mert legalább tudunk ott menni. Igen, de hogy amúgy azért közel sem ad egy aszfaltplac akkora élményt, mint mondjuk egy hegyi... Éjjel a hegyekben fent. Hegyen, vakon. Kézifék nélkül. Ugye, hát az nagyon nagy hülyeség alapvetően egy drift autóban, hogy legyen működő kézifék. Amúgy pályán nem is feltétlenül, most tökölön volt egy olyan szezon, amit lenyomtam úgy, hogy nem nyúltam a kézifékhez, de azért azt tudjuk, hogy az utcán, meg főleg hegyen nagyon nagy szükség, főleg lefele, nagyon nagy szükség van a kézifékre. Egyébként nekem volt, akkor a hidrós kézi benne volt már a versenyautóban, de Daninak tényleg az a gyári kézifék elszállt neki, úgyhogy nem volt, de ez így nem vette vissza a csávó az arcát, ettől függetlenül ugyanúgy mentünk, mint az állatok, és tényleg van fent erről egy videó egyébként YouTube-on, akit érdekel, az meg tudja keresni, talán valami Toga Night néven raktuk fel a csatornára. Ott olyanokat mentünk, hogy így azt a mindenit. Nagyon. Link in a description. Igen, lehet, hogy majd bedobom, hogy egyszerűbb legyen megkeresni. A videó visszaadja azért valamennyire azt a feelinget, ami ott volt, de hogy így azt megélni nagyon-nagyon-nagyon. Meddig reggel, hajnal
5-ig, 6-ig, itt valami ilyesmit nyomtuk. Meg amúgy tényleg sokan voltunk, szóval nem csak autókkal voltunk sokan, hanem az egész brigád fönt brigád, aki ott volt. Vagy 30. Hangulat, tényleg voltak ott nagy LED lámpával világítottak egy spoton nekünk. Igen, Endre ment előttünk az A6-os Audiával, és Petyoszt meg kikötöztük valahogy Spaniferrel a nyitott csomi ajtó mögé a csomiba, hogy ne essen ki a gyerek, és úgy vettük a felvételeket, hogy én az Audi mögött ott csapattam a versenyautóval, úgyhogy az jó volt, nagyon-nagyon volt, és utólag is lekopogom, hogy mindenféle ilyen komolyabb bármi nélkül megúsztuk, nem jöttek a rendőrök, nem hívták ránk a rendőröket, mert utána volt olyan, hogy felmentünk, akkor még meg volt a BMW, és felmentünk ugyanúgy hegyezni, és ott például ránk hívták a rendőröket, de amikor a tényleg 150 decibellel üvöltő versenyautókkal fönt csapattunk, akkor ott nem volt semmi szerencsére, úgyhogy az egy nagyon jó, nehezen indult be. Nagyon. Későn indultunk. Hengerfejes lett az egyik tréler menet közben az M3-ason. És utána lábon kellett az egyik versenyautóval tovább menni. Defektet kapott. Még a pályán. Az nem csak a te kocsiddal volt kalandos, hanem az úgy ámblokk egy nagyon-nagyon kalandos. Gyakorlatilag ugyanaz, mint amiről beszéltünk a videónak az elején, hogy a Priki, igen. Rajta volt, és rajta is. Igen, de azért ettől függetlenül mindig a legjobbat hozzunk ki a dolgot. Vagyunk végig. Azt terveztem még, hogy az én videómnál, az én autómról szóló videónál eléggé sokan hiányolták azt, hogy csinálunk egy soundchecket, vagy hogy valami kis action legyen a végén, úgyhogy most megbeszéltük, hogy bepattanunk a kocsiba, az Dani kicsit megmutatja, hogy milyen hangja van, hogy szól ez a straight pipe-os shotgun véges egyézé, meg lehet, hogy gurulunk is vele egy kört, úgyhogy így lezárásnak szerintem ez lesz a vége. Utána már nem fogunk visszatérni mi beszéd formájában, úgyhogy így ebben a kis zárójelenetben szeretnénk megköszönni a figyelmet. Remélem, hogy mindenkinek tetszett ez az adás is, és egy picit közelebb kerültetek egy eddig valószínűleg ismeretlen autóhoz, úgyhogy azt már így menet közben lelőttem, hogy valószínűleg mi fog következni majd a következő videóban. Lehet, hogy egy S14-est fogunk bemutatni, de ez még nem 100%-osan biztos, de rajta vagyunk az intézkedésen. Úgyhogy ennyi igazából. Daninak köszönöm szépen, hogy itt volt, meg hogy ennyire jól elmondta a dolgokat, amiket kellett a kocsiról. Úgyhogy ennyi. Köszönjük szépen a figyelmet, szevasztok!